Sziasztok! Bemutatom a Company OS-t, ami AI agenteknek készült tudásbázis feltöltő lekérdező rendszer. Vágjunk is bele. Gyorsan megmutatom, hogy miről van itt szó. Különféle szervezeteink vannak, amiknek különböző szintű hozzáférései vannak. Ez most egy nagyon általános hozzáférés. Itt látszik, hogy van egy tudásbázis, például a HR csoportban van egy olyan, hogy az employee onboarding folyamata. Ez látható, hogy ember által is olvasható, és egyébként szerkeszthető is, tehát van egy ilyen kis kellemes felülete. Nézzük meg, hogy működik. Először be kell lépnem, akkor megnyílik egy böngésző, és itt látszik, hogy különféle jogosultságú felhasználókat tudok engedélyezni. Most használom ezt az általános felhasználómat, itt már a visszamegyek, látszik, hogy kaptam is egy tokent, ez egy rövid lejáratú token, és be tudok lépni. Én a Cloud-ot szoktam használni, természetesen bármelyik agent jó, működhet. Én a terminált szeretem, de a másik ablakos alkalmazás is jó erre. És akkor, hogyha rákérdezek, hogy hogyan zajlik az új munkatárs, akkor itt elkezd keresni nekem ez az agent ebben a tudástárban. Most még a minta kedvére elég kevés dokumentum van benne, de el lehet képzelni, hogy ez akár több tízezer dokumentumon működik. Itt látszik, hogy hívja ezt a COOS MCP-t, ez a Company OS Model Context Protocol, ezen keresztül kommunikál, és már írja is, hogy megtalálta ehhez. Ugye szándékosan magyarul írtam, és látszik, hogy megtalálta az angol címet is, és itt szépen leírja, hogy mik a lépések. És így visszanyerhetőek a dokumentumok belőle. Nagyon fontos, hogy ennek a felhasználónak nincs mindenhez hozzáférése. Tehát például itt van egy olyan CSS mappa, amihez nem fér hozzá, csak a rendkedvére megmutatom, hogy itt van egy sales, és azt mondjuk, hogy ezt a dokumentumot, ezt az információt kérjük. Mi az? És akkor mindjárt meglátjuk, hogy bizony ehhez nem is fog hozzáférni, mert hogy el vannak szeparálva a jogosultság szerint. Itt látszik, hogy egy kicsit többet dolgozik vele. Nem találtam. Ugye? Tehát itt visszaér intelligens, hogy nem találta ezt meg. Na most akkor a próba kedvéért újra belépünk, ahogy az előbb is beléptünk, és most egy olyan felhasználó CSS kollégával, akinek már van hozzáférése, visszajövök, itt megint kaptam egy új session-t, indítottam. Mi az terve? És most azt várjuk, hogy ezzel a jogosultsággal már meg fogja találni a szükséges dokumentumot. Nagyon szépen hozzá, tehát látjuk, hogy egy egyszerű felhasználóváltással itt már hozzáfért a megfelelő tudásanyaghoz. Fontos, hogy most én Cloud-ot használok, és adódhat a kérdés, ugye, hogy de hát akkor a feltöltéskor megjárja a felhőt. Igen, ebben az esetben ezt kritikai szemmel kell nézni, de például erre én letöltöttem egy helyi modellt, itt megnézzük a modellt, ami nekem lokálisan fut, látszik, hogy lokálhoston fut, lokálhoston van kiszolgálva, tehát így már a
3.6-os verziója lokálisan szolgálja ki a dokumentumlekérést. Mivel nekem lokálisan fut, ez kicsit több ideig tart. Lehet, hogy nem is ezt kellett volna kérdezem, hanem elég lett volna még egy indexet, az előbb megérkezik. A lokális modellek még optimalizásra várnak, én azt várom, hogy később majd kevesebb memóriával ugyanazon a GPU-nál fognak futni, tehát ez abszolút jó lehet majd használni ügyvédirodáknak, orvosoknak, minden olyan céges adatra, ami nagyon érzékeny, hogy ne járja meg a felhőt, a cloudot, hanem lokálisan, akár cégen belül on-premise telepített eszközökön is el tud futni. Jó, ezt nem várom meg. Ez picit, mint mondtam, ez lassabb a lokális miatt. Ennyi volt a bemutató. Remélem, hogy tetszett. Hogyha érdekel, akkor lájkolj, és akkor a további tartalmak is érkezni fognak. Sziasztok!